Hello mindenkinek, ez az Andrew City Life szerdai szimulációk tartalma, ahol minden alkalommal egy Tycoon játékkal játszunk. 2 részt már láthattatok a Planet Coasterből. Most következik a harmadik rész, ahol hullámvasutakat is fogunk építeni. Eddig ezt azért nem igazán tettem meg, mert hogy nem volt rá egészen egyszerűen elég pénzünk, de most akkor már jöhet a hullámvasút építés, és remélhetőleg ezt meg fogjuk tudni úgy építeni, hogy használják is, mert hát azért valljuk be, ez egy külön tudomány. De nézzük, hogy mit tudunk kihozni a mi kis Méri Fair parkunkból, ez a szerdai szimulációk, tartsatok velem! A harmadik nap kezdetén vagyunk, és az előző alkalommal már számos játékot megépítettünk, átadtam egy-két medencét is, valamint még egy buszvonalat is, ami nem igazán buszvonal, hanem egy ilyen elektromos pályán működő, elektromos pályán haladó busz, de ez arra lesz jó mindenképpen, hogy könnyebben eljussanak a látogatók egyik helyről a másikra. Akik nagyon sokan vannak, tehát több mint 3400-an látogatták meg csak ma a parkot, és lehet látni, hogy itt hát szinte folytogatják egymást. És ennek következtében mindenképpen kéne még, hogy legyenek mosdók, mert már azt is jelezte a játék, hogy piszkosak ezek a budik. Lehet is látni egyébként, kérjünk gyorsan egy karbantartást, hogy ebből ne legyen probléma. Az upswingre is, de amire nekem még majd kelleni fog, az a mosdó, illetve ebből többet is lehet rögtön építeni, ide lazán el fog férni egymás mellett 3 is, és hát ami egy picikét nem annyira jó történet, hogy ide beépültek ezek a fák, ezt valahogy ki kéne innét pucolni, de nem tudom, hogy hogy fogom tudni kipucolni. Valahogyan, hogy ezt ki tudjuk itt jelölni, már pedig ki tudjuk jelölni, akkor arrébb lehetne mozgatni, csak most így, ahogy bejárkálnak, ez nem túlságosan egészséges. Na mindegy, akkor így maradnak most már. Ettől függetlenül is használni fogják, mert nem tudom őket kijelölni. Ezt viszont még azért arrébb teszem. Oké. Amit akartam mutatni a mai alkalommal, az elsősorban az árazás. Nézzünk egy viszonylag kevésbé használt játékot, mondjuk ezt a Tiny Eye-t, hogy hogyan fog működni az árazás. Egy részről, tehát itt találjuk a Finance-nél az árakat. Ugye lehetséges az is, hogy custom, vagyis fix árat állapítsunk meg, ezeket $0,5 lehet lefele vagy felfele állítani. A másik lehetőség, hogy dinamikus az árazás. A dinamikus árazás az azt fogja jelenteni, hogy a forgalomtól függően határozza meg a minimum, illetve a maximum árat. A dinamikus árazás az jellemzően, de nem mindig magasabb árakkal fog járni, mint ha fix árat állapítunk meg, ugye itt is lehet látni, a custom csak 8-10 állat, a dinamikus meg 11-től kezdődik. Lehetséges prémium árat is megállapítani, ám ebben az esetben külön VIP bejáratot kell építeni, illetve lehet ezt a Burgain árat is megállapítani, ez az olcsót fogja jelenteni, ez nem tudom, hogy miért 11,43 eléggé soknak tűnik, tuti, hogy maradjunk a dinamikus árazásnál, és én ezt levenném így 6,43-tól mondjuk 8,28-ig, így talán használni is fogják. Közben itt belementem a sövénybe, illetve a fába. Egyelőre nem úgy látom, hogy használnák, de pedig úgy tűnik, mintha ez nyitva lenne. Szerintem most meg lehet ezt nyitni, és akkor ide is fognak majd menni.
A másik dolog, amire mindenképpen figyelni kell, hogy bizonyos játékok elkezdtek amortizálódni, úgyhogy folyamatosan kell őket majd karbantartani. A harmadik dolog pedig, hogy mivel szemetesebb is lett a park, ezért meg kell venni a különböző kukákat, illetve padokat is. A kukákat azért, hogy kevesebb szemét legyen, a padokat pedig azért, hogy le tudjanak ülni a látogatók. Illetve itt lehet ilyen helyes kis sövény kerítést is építeni, hogy nagyjából megpróbálom ezeket egymás mellé elhelyezni, így sokkal jobban fog kinézni ez az egész rész. És majd fölveszek még mindjárt takarítót is. Vegyünk föl pár takarító némit. Mondjuk úgy 3. Illetve 1-2 ilyen ride attendant is jöhet, akik azért felelnek, hogy a játékokat irányítsák. Ugye alapból minden egyes játékhoz van nekünk vezérlő emberünk, de arról nem árt tudni, hogy ezeknek mindig van 1 órányi szabadidejük, és hogyha nincsen, aki leváltsa őket, akkor arra az 1 órára a játék nem fog üzemelni. Ide fogom fölépíteni az első hullámvasutat, méghozzá megnézem, hogy mik közül lehet választani. Ezek a coasters-ök. Lehetne ezt a Create Custom-öt is, és különbözőek vannak. Ez például egy viszonylag modernebb hullámvasút, ez a klasszikus favázas, ez is egy favázas, de ez már ilyen csavarosabb pályával, és ez is egy favázas, úgy tűnik, hogy ezek a favázasak vannak. Van szintén egy ilyen modernebb, illetve van egy ilyen, ami viszont szerintem eléggé jól néz ki, bár 56 000 pénzbe kerül, ami brutálisan sok, de ez az, ami az ilyen csobbanós hullámvasút lesz. Jó van, merjünk nagyot álmodni, megveszem. Kell neki természetesen energia, bár előtte azért persze ezt le lehet tesztelni, ami azt jelenti, hogy kell neki egy distributor, ami el tudja osztani az áramot, és akkor így fog föl, illetve le menni a hullámvasút. Hát ez is tulajdonképpen egyfajta hullámvasút, csak egy ilyen vizes hullámvasút, tehát lehet egy jó nagyot csobbanni a végén, placs, ott is van. És akkor ezt tulajdonképpen mindjárt meg is lehet nyitni, csak annyi, hogy nekünk ide kell kattintani, és úgy fogjuk tudni megnyitni, hogyha megépítjük a bejáratot és a kijáratot is, mert máskülönben nem fognak tudni hozzáférni. Most ezzel jó kiköltekeztük magunkat, de szerintem ezzel nem lesz probléma. Egyszer itt a bejárat. Ezt egyébként akár ugye le is lehet másolni itt a meglevőt, hogyha akarjuk, illetve kell nekünk még egy kijárat is. Mondjuk így itt. És akkor innentől kezdve várjuk szeretettel a hullámvasutazni vágyókat, akik remélhetőleg ide is fognak találni, viszont még nincsen elég endő energia, ehhez tuti, hogy legalább egy kisebb méretű naperőmű az szükséges lesz. Mondjuk ez itt található, és akkor így. Most már elég energia lesz, és most már tudja is majd fogadni a látogatókat. Szerintem, hát a custom az 12 árazás lenne, fú, a dinamikus az nagyon magas, úgyhogy maradjunk csak a customnél, és mondjuk én 11-ért már ajánlom ezt jó szívvel. És hát elvileg
akik a busszal ide érkeznek, azok le is tudnak itt szállni, és ide tudnak majd bejönni. Nézzük csak, mi fog itt történni. Ha még nem jönnének, akkor ezen lehet segíteni kétféleképpen. Egyrésztről lehet egy kicsit vonzóbbá tenni a környéket fákkal, de úgy tűnik, hogy már elkezdtek jönni, csak idő kérdése volt, másrésztről pedig lehet ide is üzleteket telepíteni. Hát én azt gondolom, hogy itt azért lesz rendesen forgógyomor, úgyhogy nézzük a blueprinteknél, hogy mit tudunk ezzel csinálni. Vannak a különböző shopok. Itt még a sushit azt nem is raktuk le, úgyhogy például, meg a fagyit sem egyébként, de akkor maradjunk egyelőre a sushinál, csak olyan egyformák az épületek, hogy nehéz ezt megtalálni, de most már megvan. És a shift-tel lehet függőlegesen mozgatni, illetve pedig azt hiszem, hogy a C-vel vagy az Y-nal lehet forgatni. Az Y-nal lehet forgatni. Ez egyszer, illetve kell ide még egy ilyen szódás is, és már nyithatjuk is meg. Mind a kettőt. Jó. Elkezdtek jönni ide az emberek, ez nagyon jó. Azt nézem, hogy csak egy ilyen hullámvasutat tudunk, egy kocsit tudunk indítani, vagy többet, szerintem akár lehetne többet is. Ha más nem, legalább ilyen hosszabban menjen a dolog, csak ilyenkor mindig lezárja, mert hogy akkor újra kell tesztelni. Aha, és akkor ezek külön fognak működni. Jó, akkor én berakok szerintem, akkor hagyjuk abba a tesztelést, és mindjárt berakok, mondjuk legyen 6 darab. Annyi már elégnek kell, hogy legyen. Csak itt persze nem lesz elegendő energia, mert minél több ilyen kocsi van, valami miatt annál több energiát fog használni. De közben már majdnem visszakerestük az árát ennek a vízi hullámvasútnak. Úgyhogy akkor ez így nem is problémás. Akkor akár még 2 is le tudok ide rakni. És akkor, hogyha 6 darab ilyen kocsi van, akkor már szerintem jó lesz ez a dolog. Megvárjuk, míg mind a 6 kocsi vagy csónak végigér, és akkor lehet is megnyitni ezt a csodás hullámvasutat. Közben pedig intenzíven mehet a javítás. Ez jobb lenne, hogyha jobban automatizálva lenne, bár a játékhoz ígértek egy frissítést, méghozzá december közepén fog majd ez a frissítés jönni. Na, most már újra várjuk szeretettel a látogatókat, csak még idő, amíg ide találnak. Egyelőre mondjuk más játékok népszerűbbek, pedig epedve várnám, hogy ide jöjjenek, de most már elkezdtek jönni. Ez jó. És szintén az üzleteket is sikerült megnyitni. Na induljatok, gyerekek! Bácsi megjavítja a generátort, meg majd mindjárt itt is megjavítja, és akkor már minden szép és minden jó lesz. És elég elméretezték szerintem a javításnak a gyakoriságát. Túlságosan sokszor kell javítani, remélhetőleg egy frissítéssel majd ezt is tudják orvosolni. Na nézzük. Milyen ez a vízi hullámvasút?
fölemelkedünk. És akkor most jön a rázósabb szakasz. Kétszeri csobbanás, és már végig is értünk. Nézzük meg a parknak a mutatószámait, túl azon, hogy persze itt folyamatosan javítani kell mindent, de nézzük meg, hogy akkor a mi kis Mérifer parkunk hogyan áll. A park megítélése az, ami lehúzza az átlagot, mert már 4,0-ás a parknak az értékelése. Itt látható, hogy hányan mentek be a parkba, legtöbb, akik felnőttek. Itt vannak a különböző kutatások, és ami nem tetszik nekik, az a luxus. A többivel eléggé elégedettek, de a luxus az nem tetszik nekik. A luxust azt pedig úgy tudjuk majd megteremteni, hogyha lesznek szuvenírboltok. Nézzük, hogy lehet-e újabb boltokat kifejleszteni. Most jó sok kutatási pontunk van, a Water Coasters az mindenképpen jöhet, már első körben. Itt jöhetnek majd az elektromos pályán működő vasutak, illetve ez valami Dodgem féleség. Jöhet majd ez a gőzhajó is, sőt itt akár egészen a monorélig ki lehetne fejleszteni, de jöhetnek majd ezek a flat ride-ok is, és megnézzük, hogy majd még milyen gépeket lehet építeni. Egyelőre ez nekem most elég. Nézzük, mik az újdonságok, miket lehet még itt építeni. Például itt van ez a paralelogram nevezetű. Elég sok minden van egyébként. Ez a Behemoth, Sphinx, Big Wheel-t már építettünk, Dodgemet is, Overpower. Egyébként ezek elég hasonlóak, hogyha jól nézem, de ez a White Blue, ez tetszik. Na, ez egy elég brutálisan kinéző gépecske. Bejárat, kijárat. Megkanyarintjuk szépen, és jöhet még a kijárat is. Mondjuk így ide. Dodgem útjához be lehet csatlakozni, és akkor megnyitottuk ezennel ezt a White Blue-t. Erre már ránézni is elég félelmetes. Egyébként lehet valahol az egészet még személyre szabni, tehát mondjuk kiszínezni a különböző üléseket, ez lehet kék is, és amit akarunk, tulajdonképpen úgy tudjuk ezt változtatni, valamint akár lehet választani a zenék közül is, mondjuk ez az Olympic Duel. Ez például lehet, hogyha akarjuk, akkor ez a zene szóljon. És akkor epedve várjuk a látogatókat. Csak nincsen elég energia, megint az a fránya energia probléma, de szerintem ide nem is ér el rendesen az energia. Na nem baj, akkor építünk egy ilyen nagy naperőművet, és hogyha ezt megépítjük, akkor szerintem már egy ideig elég kell, hogy legyen minden. Nem tetszik igazán ebben a játékban az, hogy nagyon nehéz hozzá passzintani a különböző épületeket, illetve kiszolgáló létesítményeket az úthoz, de azért csak sikerült. Na, jó lenne, hogyha ide találnátok. Ezt már viszont elég szépen használják. Van is belőle bőven bevételünk. 9845 a becsült. Egy picit fölemelem, mondjuk úgy egy 15-re. És akkor 13 000, de lehet még ez mehet 20-ig is. 18 000, és akkor mondjuk egy bő 3 nap alatt meg is térül az ára. Elvégre a profit diktál.
Ide be tudunk építeni egy következő medencét. Mindenképpen. Mondjuk akár egy ilyen közepeset is. Ebből akár rögtön 2 is le lehet rakni. Annyi, hogy az utat oda kell vezetni, valamint kell nekünk egy öltözőkabin, ahol le tudják váltani a fürdőruhát. Gyakorlatilag ide már semmit nem kell beépíteni, mert ez készen van. Ha akarunk, akkor persze a napágytól kezdve bármit is be tudunk oda rakni, sőt, akár lehet ilyen kis hullámmedencét is, sőt, lehet akár ilyet, ami ezt a lazy river hatást, vagyis ezt a laza folyó hatást fogja kelteni. Itt pedig a hullámmedence, és akkor ide nekünk már tulajdonképpen csak az öltöző szekrényeket kéne berakni, amit most tuti nem fogok megtalálni. Ha az ember nem találja meg, akkor sincsen semmi probléma, mert van nekünk már egy létező öltöző szekrényünk, tehát igazából csak ezt kell duplikálni. Egyszer, meg még egyszer, és akkor innentől kezdve már ide is be tudnak jönni. Életmentő bácsi már alig várta, hogy elmehessen a kis pihenőszobájába, viszont akkor szerintem lehet nyugodtan ilyen staff buildinget is létrehozni. Mondjuk most akár már ez a medium történet is befigyelhet, és akkor ezt viszont egy ilyen úttal fogom összekötni. És az energiaellátottság, ugye az nagyon fontos. Nézzük meg ezt a paralelogramot. Mit fog ez nekünk tudni? Kicsit hátrébb rakom a bejáratot. Itt tudnak bejönni, és majd itt tudnak kimenni. Már egy viszonylag rövidebb úton. Például így. Nyissuk is meg. És akkor lehet, hogy elkezdenék magam is egy hullámvasutat építeni. Hát ez nem egy egyszerű történet egyébként, hogyha magunk építünk hullámvasutat, mert csomó minden dologra kell figyelni, de remélhetőleg azért sikerülni fog ezt a lécet megugrani. Közben már kezd besötétedni. Úgyhogy nézzünk egy ilyen coastert, és most akkor jön a Create Custom. Hát valami egyszerűt szeretnék, mondjuk egy ilyen Mine Train-t, ez ilyen barátságosnak tűnik, hogy így mondjam. Többféleképpen el lehet indulni, ugye, mert lehet ezt úgy is építeni, hogy magasabbról indítjuk, vagy lehet a földszinten tartani. Most tartsuk a földszinten, és akkor nézzük meg, hogy milyen funkciók vannak. Ahány hullámvasút, annyi funkció, itt ez az egyszerűbbek közé tartozik, mert mi van itt? Van a normál pálya, van az, ami föl fogja húzni a hullámvasutat, ez a chain lift, vagyis a láncfelhúzó, lesz olyan, ami kerekeken fog gurulni, mert hullámvasút, tulajdonképpen nem is hullámvasút ez, hanem ilyen kis bányászvasút, de tulajdonképpen ilyen van a hullámvasutaknál is. Ezzel viszont az a probléma, hogy ez nem tesz lehetővé függőleges mozgatást, ezzel csak vízszintesen lehet gurítani a szerelvényt. Ez lesz, ami kicsit le tudja fékezni, illetve ez lesz, ami pedig nagyon le tudja fékezni, és ez lesz, ami meg teljesen meg tudja állítani a vonatot. Nézzük akkor, tehát az első dolog, hogy el kell érni valamekkora magasságot ezzel a vasúttal, annak érdekében, hogy utána lefele is tudjon menni. Ugye az egész a gravitáció elve alapján működik, és ez az, ami nekem, és szerintem még jó néhányunknak is nehézséget okoz, hogy akkor hogyan is gondolkodjunk erről.
Hát mindenképpen úgy, hogy ugye először el kell érni egy magasságot, és akkor utána lehet ezt lejjebb vinni, annak érdekében, hogy meglegyen nekik az élmény. Ezt itt ki lehet húzni, lehet változtatni a magasságát, a dőlésszögét, illetve azt is, hogy hogyan, milyen szögben megy lefele. Válasszunk mondjuk egy ilyet, ezáltal nyilván föl fog gyorsulni a szerelvény, ezzel olyan nagy dolgot nem mondok, de például itt már nem szeretném, hogyha túlságosan fölgyorsulna, hanem menjen mondjuk így. Még ez sem biztos, hogy meg fogja állni a helyét, mert lehet, hogy úgy, ahogy van, ki fog repülni a vonat. Úgyhogy éppen ezért azt kéne megoldani, hogy akár még így 0 ponton legyen, aztán majd meglátjuk, hogy hogyan fog viselkedni. Ha itt már kapott egy lendületet, akkor ez már nagyon jó nekünk, mert akkor tovább fog tudni majd menni. Ez az elmélet, aztán a gyakorlatot meg persze mindig meglátja az ember. Általában célszerű ezt minél szűkebb helyen elkezdeni építeni, de azért úgy, hogy ne ütközzenek be egymásba. Szóval tengernyi dolog van szerintem, amire figyelni kell a hullámvasút építésnél. Nekem a hullámvasút építés az tulajdonképpen a múmus az ilyen játékokban, mert hát mint mondtam, nem csak a térlátásom, de a fizikához való affinitásom is korlátozott, de nem baj, ez nem kifogás, meg fogjuk oldani a dolgot. Itt már lehet egyébként vissza is lehetnek kanyarodni, de nem ennyire durván. És vannak különböző ilyen helixek, amikkel fölfele lehet menni, lefele lehet menni. Ez biztos, hogy nem lesz elég lendület, hogy lefele menjen, itt meg beleakadna a másik játékba, úgyhogy akkor erről nem így fogunk gondolkodni, hanem inkább úgy, hogy ebbe az irányba fogom elküldeni őkelmét. És mindezek mellett még arra is nagyon fontos lesz figyelni, hogy a látogatóknak ne legyen túlságosan durva az adott hullámvasút, mert hogyha túlságosan durva, túl nagy rosszul létet okoz, vagy adott esetben akár félnek rá fölszállni, akkor abban az esetben abszolút problémaként jelentkezhet, akkor nem fognak rá fölszállni. Hát és most itt sikerült is beleválni jól a földbe, de nem baj, most már ez marad így. Na most tudjuk megint fölfele vinni, na most az kérdéses, hogy kap-e majd akkora svungot, hogy ez jó legyen, de majd meglátjuk, hogy ez menni fog-e. Remélhetőleg. Úgyhogy az egész az tiszta fizika, amiért nem feltétlenül az erősségem. Különböző állomásokat is lehet közben betenni. Nekem egyébként, amit tetszett, azt hiszem ez talán a Park Beyondban volt, hogy ott folyamatosan tesztelte a hullámvasutat, és így aztán már az építkezés közben lehetett látni, ha valami nem okés, hogyha valahol nem fog fölmenni, lemenni, kirepül a pályáról, és így tovább. Hát itt azért ez nem így fog történni, hanem majd csak, hogyha leteszteljük, akkor fogjuk tudni ezt megoldani. Ez is csak helix down right. Igen, például egy ilyen, és akkor akár még mehet még egy. Most megint sikerült beleválni a földbe. Ezt már engedjük el. És egy autocomplete. Ez még mondjuk azért túlságosan hosszú lenne. Úgyhogy még azért próbáljunk meg valami fajta kunstot megalkotni. Visszamegyek a szerkesztő módba. Itt szerintem fog elég nagy svungot kapni ahhoz, hogy akár picit fölfele is tudjon menni. Egyenesítsük ki a dolgot. Ezt sem igazán értem, hogy itt most miért nem tud.
tovább menni, na várjunk, csak itt ezt kéne valamit csinálni vele. Még menjünk lejjebb, menjünk még lejjebb. Akár itt teljesen így bele is lehet válni a földbe. Igazi bányászvasút. Hát nem kicsit hülyén néz ki, de végül is akár el is mehet a dolog. Igen, és akkor még egy, hoppá, még egy chainlift lehet. Egy chainliftet csak úgy lehet lerakni, hogyha egyenes a pálya, és nem akarok itt már annyira vadulni. Tehát chainliftet csak úgy lehet lerakni, hogyha egyenes a pálya, és nincsen megdöntve sem. Jó. Teszteljük le, mit alkottunk. Igazából. Az, hogy most nem elérhető, ez nem is érdekes. Elindul a kis vonat. Fölhúzza nagyon lassan ez a chainlift. És akkor elvileg nagyon lassan megindul, megint fölhúzza a chainlift. Itt lesz mindjárt egy ilyen helixes történet. Elvileg, hogyha lefele megy, akkor ezzel nem lesz probléma. És akkor most fog majd egy nagyobb lendületet kapni, mert most nagyon fölfele fog menni, őkelme. És ez egészen idáig kell, hogy tartson. Most ez így megvan, oké. És mindjárt elindul lefelé. Ez eléggé megdől. Igen. A helix az ledönti. Itt szerintem lesz neki egy kritikus pontja, hogy föl tud-e menni, de föl tud menni. És akkor itt még nagyon jó. Ó, hát tulajdonképpen azt is mondhatnám, hogy büszke vagyok magamra, hogy sikerült előszörre egy olyan hullámvasutat alkotni, ahol minden fölfele, meg lefele kanyar az megfelel. Hát itt, igen. Nézzük meg akkor, hogy ez egyéb szempontból is megfelel-e. A tesztnek az eredménye 3,73 az excitement, ami egészen jó. 3-as a félelem, és 1,86-os a no sell, vagyis a rosszul lét. Na most, ami nagyon-nagyon fontos, ezek a G-force, a gravitációs erő. Hogyha ezek túlságosan magas értéket vesznek föl, akkor nem fognak oda menni a hullámvasútra, ez ilyen nagyon egyszerű. Tehát éppen ezért valahogy úgy kell ezt az egészet belőni, hogy se túl unalmas ne legyen, se nagyon durva ne legyen maga a hullámvasút. Itt érdemes megnézni, hogy mennyi a G-force, ugye, hogyha lilában vagyunk, akkor az már nem jó. Egyébként szerintem abszolút túl bonyolították ezt a dolgot, mert van előreható gravitáció, függőleges gravitáció, visszaható gravitáció, és én azt gondolom, hogy aki vidámparkot épít, az ezekkel nem annyira törődik. Elnézést azoktól, akik a fizikát szeretik, mert hát egyébként nyilván vannak olyanok, de nekem nem voltak jó tapasztalataim, sem a fizikával, sem annyira a fizika tanárral, úgyhogy ennek megfelelően, meg nem is kedvelt engem, tehát így úgy elismert, meg respektált már amennyire, meg most meglettem dicsérve, hogy mennyire emberös férfi ember lettem, de amúgy a tantárgyát azt nem szerettem. Na jó, akkor nézzük, nyissuk meg. Annyi, hogy kell nekem egy bejárat, és kell nekem egy kijárat. Illetve a szokásos összekötés,
Az mehet. Szerintem akár itt alatta is el tudnak jönni. Simán, mert miért is ne? Aha. Ja, csak... Ó, persze. Ó. Ilyenkor szólal meg az emberben az, hogy B+. Jó, ezt összekötjük, és akkor itt megpróbálunk valamit alkotni. Nekem ez sem annyira szimpi ebben a játékban, hogy ez is egy nehezebb történet, de jó, most már ez így megvan egyszer, és kell még egy kijárat, és utána még egy energiaforrás is, mert csak úgy fog a dolog működni. Óha. Megint sikerült jó beleválni. Ebbe. Nem baj. Jó, akkor... Mi kell nekünk? Ja igen, distributor. Egyszer. És elvileg most már ez jó is lesz. De még mindig azt mondja, hogy no power. Akkor még mindig kelleni fog még egy. Ebből is érthetetlenül sok kell egyébként. A különböző áramforrásokból. Kell még egy, és akkor most lehet ezt megnyitni. Aztán meglátjuk, hogy majd mennyien fogják használni, de elvileg normálisan meg lett építve, úgyhogy kell, hogy használják. Tehát így néz ki a hullámvasút építés. A Skinnery Brush-t, azt csak itt tudom, környéken. Egy picit, mivel úgyis bányászvasútról van szó, egy kis sziklásítás ide elfér, illetve természetesen a fásítás is, de azok már inkább majd ide. Ezek méregdrágák egyébként. Na és akkor lássuk majd, hogy mennyien érkeznek ide. Közben csomó mindent kell kezelni. És akkor most kiderül, hogy ezt mennyien fogják használni, de én úgy látom, hogy minthogyha arra felé tartanának, és már van is, aki menni fog. Mennyi az ára? 7,20. Hát az nem is olyan nagyon brutálka. Beszállnak, és akkor indulhat is a menet. De szerintem még megvárja, amíg mindenki oda jön. Egyébként meg utaznak is rajta. Sőt, egyre nagyobb tömegek várják. Na, utazzunk rajta mi is egyet, hogy mit alkottunk. Itt van a first person kamera. Ez mondjuk azért elég látványos. Pláne így az éjszakában. De talán ez a legjobb. Igazi first person. És a hangokból szerintem azért hallatszik, hogy elégedettek vele. És ez meg itt a alagút. Ez pedig itt már a vége. Csoda, hogy ki nem repült a pályáról. Igen, mert itt van egy ilyen fékező szerkezet. Úgyhogy ennek következtében egészen jól sikerült. Szerintem föl is lehet emelni egy picit az árát, bár pénzbeli gondunk az nincsen.
Jó, nézzük meg, hogy mit lehet még esetleg építeni. Igen, a csúszdák között még ez befigyelhet. A profi csúszda. Mindjárt bezár a bazár a mai napra, és akkor utána a következő nap már ma jobban fogunk mindent látni. Még ez a Frenzy Frill, ez nem volt. Ilyen jó kis kör alakú hánytatógép. Viszonylag hosszabb kivezető utat kell építeni. Most már egyébként nagyon gyorsan tudjuk átadni ezeket a játékokat. Az is igaz, hogy ide még kis fásítás, az nem ártana. Sajnos az a baj, hogy egyébként a fákat lazán rárakja a hullámvasútnak a pályájára is, és lazán fölrakja az égbe is adott esetben, ami egy totális nagy bullshit. Nem baj, ezzel már nem nagyon tudunk mit kezdeni. Vannak nekünk profi csúszdáink, hogyha jól láttam. Például van egy ilyen ref trap. Ezt ide nem fogom tudni lerakni, ehhez egy borzasztóan nagy medence kell. De tényleg baromi nagy. Mondjuk igen, ez a lácspool, ahol már erről érdemes gondolkodni. Egyébként van olyan is, amihez meg rögtön tartozik csúszda is. Most egy ilyet fogok megépíteni. Ide már oda kell vezetni az utat, illetve először lerakom az öltözőkabint, hogy az mindenképpen meglegyen. Út. És akkor most jöhet az, hogy mivel itt ezt ugyanúgy meg kell nyitni, mint bármilyen más vidámparki játékot, ezért ennek is kell egy ilyen bejárati utat csinálni, ami jelen esetben most jó hosszú lesz, de ezt is össze kell majd kötni az úttal. És arra gondoltam, hogy mivel úgyis itt megy a busz, ezért ide teszek a busznak is egy megállót, állomást, mondjuk úgy ide. Megnézzük, hogy hogyan tudjuk ezt szerkeszteni. Először le kell zárni, akkor most jöhet az Edit Track, és akkor most lehet azt megcsinálni, hogy ezt itt kitörlöm, és kelleni fog nekem ide valahova állomás, de ne így legyen, hanem inkább... Na, próbáljuk meg akkor ennek a busznak megépíteni az állomását, miután csak kétszer fagyott már ki emiatt a játék, de hát ha most már majd jobb lesz. Menjen ez egy picikét lejjebb, rögtön így az elején. Ennyire nem kell, de mondjuk így egy ennyire. Itt jöhet egyenesen. És akkor van egy ilyen, hogy amit én az előbb nem találtam meg, hogy ez a kétoldalú állomás, hogy egyik irányon bemennek, másik irányon pedig kijönnek innét, és akkor most autocomplete. Elvileg akkor most már ennek jónak kell lennie. Most jön az, hogy megépítjük itt az állomásnak a helyét.
Ezt megnyitjuk, de ezt még itt nem tudjuk, de mindjárt megnyitjuk ezt is. Csak ugyanúgy meg kell csinálni a bejáratot, meg a kijáratot hozzá. Bejárat. Kicsit magasan van. Lejjebb visszük, és akkor jó is lesz. Persze, hogy nem kapcsolódik, mert miért is kapcsolódna. Nem baj, addig még úgy sincsen ez megnyitva. Most jó. És a kijárat, ami viszont már a másik oldalon lesz. Majd. Mert ezt most csak ide lehet rakni. Ez úgy szerencsétlen, ahogy, de legalább nem kapcsolódik. Ó, apám, na várjunk. Én nem tudom, hogy másnál hogy van, de nekem baromi nehéz ebbe a játékba építkezni. Vagy beleválj a földbe, vagy nem találja rendesen, vagy nemes egyszerűséggel kifagy. Na jó. Most már akkor meg vagyunk ezzel. Hát nem lett szép, viszont nagyon ronda lett, de legalább a célnak megfelel. Oké, itt meg elvileg minden van. Öltöző szekrény is, meg 2 darab bácsi, aki majd ezeket figyeli. És úgy tűnik, hogy igénybe is fogják venni a buszt. Ezeknek még nem ártana megépíteni az utat, hogy el is tudják érni. Aztán fog. Sajnos minden ilyennek is út kell. Ezt sem mondanám, hogy a kedvenceim közé tartozik ebben a játékban. És úgy tűnik, hogy ezzel el is értük az 5-ös csillagot. Jó, szerintem én azt mondtam, hogy addig fogjuk játszani, míg el nem érjük az 5. csillagot. Úgyhogy ez most sikeresen megvalósult, úgyhogy én akkor ezzel megköszönöm a szíves figyelmeteket, és jövő héten már egy új játékkal fogunk kezdeni, Planet Coaster pedig szerintem majd egy frissítés után fog visszatérni. Mindenkinek kellemes napot kívánok, sziasztok!